A sport számomra rengeteg életre szóló barátságot adott, ezen kívül olyan tanításokat is kaphattam, amik igazából egész életem során el fognak kísérni, és mindig tudok belőlük erőt meríteni majd. Nagyon jó volt a sportiskolához tartozni, hiszen olyan embereket ismerhettem meg, akikre bármikor számíthatok a mai napig. Azt üzenném a mai sportiskolásoknak, hogy feszegessék határaikat, próbálják ki, hogy mi tetszik nekik, miben jók, és ne adják fel az álmaikat. Sportiskolásként volt szerencsém egy remek közösséghez tartozni, ahol nem csak barátokat szerezhettem, de remek alapokat kaptam a kosárlabda pályafutásomhoz. A kosárlabda már tínédzserként is az életem értelmét adta, ez nincs ma sem másképp, úgyhogy nagyon hálás vagyok ezért, hiszen tényleg egy célt és utat mutatott nekem, hogy mivel szeretnék foglalkozni egész életemben. A sportiskola számomra elsősorban egy jó közösséget jelentett, ahol tudtam, hogy szeretnek és megbecsülnek, és mindez egészséges táptalajt biztosított ahhoz, hogy fejlődésem útja megfelelően ki legyen kövezve. Értem ez alatt, hogy rengeteg barátságra tettem szert, barátaim, egyben vetélytársaim is voltak, akikkel vált-válhoz vetve küzdöttünk azért, hogy minél jobbakká váljunk. Edzőink készségesen asszisztáltak ehhez, és ez az egész kollektíva rengeteget segített abba, hogy kedvenc sportágam oltárán méltóképpen tudjak áldozni. A kosárlabda nekem rengeteg barátot adott, és nagyon sok kitartást az élet más területén is. Sportiskolásnak lenni nagyon jó volt, hiszen rengeteg helyre eljutottunk a csapattal, és nagyon sok élményt tudtunk szerezni együtt. Mindig legyen meg bennük az a plusz motiváció, amivel előrébb tudnak lépni. A kosárlabda és sport gyakorlatilag mindent adott az életemben. Már több mint 20 éve erről szólnak a mindennapjaim. Ehhez állítom össze az egész napirendet, a heti, a havi időbeosztásomat, és nagyon sok élménnyel gazdagodtam, amit hogyha nem sportolnék, akkor biztos, hogy nem éltem volna át. Nagyon jó volt sportiskolásnak lenni, hiszen szervezett keretek között jó edzés lehetőségeket biztosítottak, illetve nagyon jó volt egy igazi sportos közösséghez tartozni. Mivel az asztali tenisz egy világszerte nagyon elismert sportág, illetve nagyon összetettnek gondolom, mind gyerekkoromban, mind korai felnőtt koromban, és mind a mai napig hatalmas horderejű az asztali tenisz az életemben. Mind intellektuálisan, mind egzisztenciálisan nagyon sokat adott az életemhez.